Elsőként felkérem Tikász András tanár urat, a 12. A osztály osztályfőnökét, vezesse fel osztályát. Kérem Foros Tibor tanár urat, a 13. B osztály osztályfőnökét, vezesse fel osztályát. Kérem Hegyiné Závori Szilvia tanárnőt, a 13. C osztály osztályfőnökét, vezesse fel osztályát.
Karácsony Éva tanárnőt, a 13. D osztály osztályfőnökét, vezesse föl osztályát. Kérem Kovács Éva tanárnőt, a 13. E osztály osztályfőnökét, vezesse föl osztályát. Végül, de nem utolsó sorban, felkérem Varga Ilona tanárnőt, a 13. F osztály osztályfőnökét, vezesse fel osztályát. Tiszteletben, ezennel megnyitjuk a Budapesti Műszaki Szakképzési Centrum Újpesti Két Tanítás Nyelvű Műszaki Szakközépiskolája és Szakiskolája 2015-16-os tanévének szalagavató ünnepéjét. Énekeljük el közösen a himnuszt.
Végzős diákjaink köszöntik szüleiket osztálytársaik nevében is. A 13. C-osztályból Horváth Richárd, Molnár Ákos és Sebők Balázs. A 12. A-osztályból Fekete Márk, Rónai Péter és Veszelei Gergő. A 13. B-osztályból Balcer Márton, Keresztes Dávid és Ókéri Márk. A 13. D-osztályból Bodrog Völgyi Máté Richárd, Jóna Sándor és Pejvás Máté. A 13. E-osztályból Horváth Miklós Ádám és Nagy Ádám István. És a 13. F-osztályból Szakács Zoltán és Szűcs Viktor. Csak egy perce élsz, nézlek boldogan, úgy vártam rád, édes kisfiam. A régi vágy újra szárnyra kél, míg dal susog kinn az esti szél. Minden bánatom eltűnt nyomtalan, mosolyog rám, édes kisfiam. Egy rózsakert inti árnyait, nincs fontosabb, mint az álmaid. Még egy szót se tudsz, mégis annyian hisznek neked, édes kisfiam. Tudom, mindenütt így van az a nagyvilágon, ha egy kisgyermek megszületik. Mert a kisgyermek egyszer felnő, és talán sikerül neki, hogy a gyűlöletet szeretetté, a könnyeket nevetéssé, az ellenségeket barátokká változtassa. Ezt érzem én, ahogy nézek rád. Más lesz a föld, más lesz a világ. Sírnod sose kell, élsz majd gondtalan. Boldog leszel, édes kisfiam. Sírnod sose kell, és majd gondtalan, boldog leszel, édes kisfiam. Dzsida Jenő, édesanyám keze. A legáldottabb kéz a földön, a te két kezed, jó anyám. Rettentő semmi mélyén álltam, közelgő létem hajnalán. A te két kezed volt a mentőm, s a fényes földre helyezett. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Ez a kéz áldja, szenteli meg a napnak étkét illatát. Ez a kéz vállalt életére gyilkos robotban rabigát. Ezt tette értünk nappalokká a nyugalmi perceket. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Hányszor ügyelt rám ágyam mellett, ha éj sötétbe dőlt a föld. Hányszor csordult a bánat könnye, amit a szememről letörölt. Hányszor ölelt a szent keberre, mely csupa, csupa szeretet. Add ide, csak egy pillanatra,
hadd csókolom meg kezedet. Ha megkondult az est harangja, keresztvetésre tanított, felmutatott a csillagokra, úgy magyarázta, ki van ott. Vasárnaponként kora reggel a kis templomba vezetett. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Lábam alól néha-néha el is tévedt az igaz út. Ujjaid rögtön megmutatták, látod a vétek szörnyűrút. Ne hidd, anyám, ne hidd, hogy egykor feledni tudnám ezeket. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg kezedet. Ó, hogy így drága két kezeddel, soká vezess még, adja ég. Ha csókot merek adni rája, tudjam, a lelkem tiszta még. A legáldottabb kéz a földön, a két kezed, jó anyám. Mindenki áldja közeledben, hát én hogy is ne áldanám. Tudom, megáldja Istenünk is, az örök jóság s a szeretet. Némán, nagy forró áhítattal csókolom meg a kezem. Kibédi Ervin, ahogy a napok rövidülnek. Ahogy a napok rövidülnek, úgy érzem, mint a köd borulna rám. Ahogy az éjjelek lehűlnek, mind gyakrabban jut eszembe anyám. Mit oly sokszor elhalasztottam, elmondanám, mert úgy érzem, hogy vár. Jóvá tenni, mit mulasztottam, de nem lehet, mert ő már messze jár. Ó, mennyi mindent nem tettem meg, még nem késő, te még megteheted. Megőszülve is marad gyermek, mondd meg neki, mennyire szereted. Két keze érted dolgozott csak, mindennél jobban szeretett. Az éjet is nappal átéve óvott téged és vezetett, még lehetett, még lehetett. Amit akkor elfelejtettél, talán még jóvá teheted. Hát menj, rohanj és simogasd meg a téged védő két kezed, amíg lehet, amíg lehet. S a holykor nagyon elfáradtál, ő hozta vissza kedvedet. Ő tarított beszélni téged, nyitogatta szemedet, mert szeretett, úgy szeretett. Most várvaló megfáradtam, nem kér sokat, csak keveset. Hát szaladj hozzá, mondj egy jó szót, egy vigasztaló kedveset, míg lehet, míg lehet. A szíve érted dobogott csak, míg belebetegedett, de ő titkolta, nem mutatta, nem mondta el, hogy szenvedett, csak mosolygott és nevetett. Bárhol is vagy, hát fordulj vissza, az ember másképp nem tehet. És csókold meg azt az áldott édes szívet, ha még lehet, ha még lehet. Tisztelettel felkérem Hakné Nyerges Rita igazgatót, tartsa meg ünnepi beszédét. Kedves végzős diákok, tisztelt szülők, vendégeink! Iskolánk egyik legszebb, leglátványosabb eseménye a szalagavató. Erre már szeptember óta készültek nagy izgalommal a diákok, és ahogy közeledtünk ehhez a dátumhoz, ez az izgalom egyre jobban fokozódott. Ebben a tanévben a végzős diákoknak rengeteg feladatuk van. Ezek között az első a mai este. Hamarosan feltűzésre kerülnek a felnőtté válást szimbolizáló kék szalagok, majd megnézhetjük az osztályok táncait és a várva várt keringőt. Kedves diákok! Számos kutatás, tudományos vizsgálat szerint abban az évben rendelkezünk a legszélesebb körű, legáltalánosabb tudással, amely évben érettségizünk. Ezek szerint ti most azzal rendelkeztek, hogy a közismereti tárgyakból szinte mindent tudtok. Állítólag az is igaz, hogy még azok is, akik kissé lustácskák, vagy meglehetősen nagyvonalúan értelmezik azt, hogy minden nap folyamatosan kell tanulni. Ha tényleg most rendelkeztek az összes közismereti tárgyból a legnagyobb tudással, hát nem tudom, mit szólnak ehhez a tanáraitok. Az biztos, hogyha a technikusi évfolyamra, vagy majd főiskolára, egyetemre mentek, akkor a szakmai ismeretetek fog bővülni, elmélyülni. Tehát mondhatjuk azt is, most vagytok a fénykorotokban. Arra gondoltam, ezt az állítást talán igazolni is kellene.
mi lenne, ha most megoldanánk gyorsan egy-két matek feladatot? Azt gondolom, mindenki nagyon örülne ennek, de ezért ezt most inkább hagyjuk ki. Tisztelt szülők, anyukák és apukák, nagymamák és nagypapák! Biztosan önök számára is hihetetlen, hogy a nem is olyan régen született, édes, dundi, hurkás combú, hintőpor illatú kisbabákból, a rossz csont, pajkos, csintalan kislányokból és kisfiúkból ilyen csinos, elegáns hölgyek és fiatal emberek lettek. Talán sokszor felsóhajtanak otthon, hogy jaj de jó, felnőtt végre a gyerek, és vége a kamaszkori lázadásoknak, makacságoknak és a sokszor elviselhetetlen lényüknek. Azt kell mondanom, ez biztosan nincs így, legalábbis ha a mindennapokat nézzük. De ma este legyenek büszkék gyermekeikre, gyönyörködjenek bennük, élvezzék a mai estét, és hogyha szükséges, nyugodtan hatódjanak meg, morzsoljanak el egy-két könycseppet a szemük sarkában, hiszen ez az este önökről és az önök gyermekeiről szól. Mindenkinek élvezetes estét, jó szórakozást kívánok! Köszönöm a figyelmet! Hazánkban az 1830-as években Selmecbányán rendezték meg a végzős diákok szalagavató ünnepélyét először. Valétálás volt az eredeti neve, ami annyit jelent, éljetek boldogul. A végzős diákok kalapjukba töltyfa levelet, mellükre szalagot tűztek, majd egységesen átadták az utánuk következő évfolyamnak, és fáklyás körmenettel búcsúztak. Szalagavató ünnepségünkkel mi is ennek a hagyománynak az elemeit őrizzük meg, és adjuk tovább. Először iskolánk igazgatója a végzős osztályok osztályfőnökeinek tűzi fel a szalagot. Kérem őket, fáradjanak ide! Elsőként Tikász András tanár úrnak, a 12. A osztályfőnökének. Boros Tibor tanár úrnak, a 13. B osztályfőnökének. Hegyiné Závori Szilvia tanárnőnek, a 13. C osztályfőnökének. Karácsony Éva tanárnőnek, a 13. D osztályfőnökének. Kovács Éva tanárnőnek, a 13. E osztályfőnökének. És Varga Ilona tanárnőnek, a 13. F osztályfőnökének. Kedves vendégeink, most a végzősök szalagtűzése következik. Felkérem az osztályfőnököket, hogy tűzzék fel diákjaiknak a kiskék szalagot, amely bár kicsiny, de mégis oly sok mindent jelent. Az iskolánkhoz való tartozást, de ugyanakkor az elválást és a felnőtté válást is szimbolizálja.